Magamhoz húzom, hogy ilyen bazin legyen. Az jó. Milán, neked mutasd milyen lett? Ez. Ó, Leúl. az jó. Jó az. Na várjatok, mutassátok meg ide a videóban is. Hol vagy? Megértek. Akkor itt van a Zsoltika először natur képességgel, hol vagy? Ott van. Ugye Hát kapok ez, hogy növényi magához kalórit, szívja, ugye? és az üvölt is. Oké. Na, Milán, te. Na, tűz. Ennyi. Egyébként kész vagyok. Kész vagytok? Mehet Aha. a kövi. Ja, mehet a kövi. Jó van. Akkor Kaptunk. gyertek. Kaptunk egy ilyen kezest. Ja, én is kaptam, föl is tettem Fel már. is veszem. Itt kell ölni. Nem, el kell fogadni először ott a csávónak, ami itt van. Itt a felkiáltójelhez, gyere Milán. Ja, megyek. Hát igen, egy kicsit gyors ez a super speedes. Kicsit, ez nem kifejezés. Hát gyorsabb, mint a repülős, és talán az akrobata a leglassúbb. De hát szerintem az a egyik legjobb is, még igazából szerintem nagyon Ja, az néz ki legjobban. A repülős a legrosszabb szerintem, vagy hát Nem tudom, nekem az is tetszik. az ilyen bénám néz ki szerintem. Igazából szerintem mindegyik jó. Szerintem is. Segítsetek! Nem tudom, nekem amúgy is a super speed tetszik. Nekem meg az akrobata. Hát akkor miért nem az lették? Mert akkor le lennék maradva. Hát ja, az a leglassúbb, de a legjobb is, nem? Ja. Na segítsetek ma. Na mindegy, nekem akkor is a super speed. Hát majd lesznek olyan képességek, lehet olyanokat is választani, hogy így gyorsan fut és tornádó lesz. Ja. Mennyitek van nekem 5-0. Na mi ez? Mennyit van Noel? Nekem 5, 3, 10, 3. Nekem 5-0 és ennyi. 5-0 és... Kik ezek? Egy 4-es szintű van itt, meg egy 16-os. Segít, jó segítek. Jó, mindegy, nem találunk most. Kicsik vagyunk. Jó, és de itt egy 30-as is velünk, hogyha belegondolok. És pont a 16-os. 16-os. Na, húzzunk mindent. 16-os. Húzzunk Már már. támad is engem. És kajak? Ja. Meg is ölte. Még nem ölt meg, nem is fog, mert elmenekülök. Jó. Te hülye, olyat rám tolt, hogy folyamatosan megy le az életem, és ilyen növény nő ki belőlem. Az olyan képesség, ami neked van. Ja, tudom. Na hát ez a rossz, hogyha... Nekem azt jelzi, hogy kész. Szóval vannak ilyen csirák. Vagy mondjam Kész. így. Nekem Ja, még még van. nem. Jó, nekem most van 0-0-0, mert én még csak most vállaltam el. Igen, így a kicsiket darálják. A kis szintűeket. Nekem mennyi van? Nekem 0-0-0. Nekem kész. 3-19-5. Jó, engem meg megöltek. De nektek is van ilyen piros. Mi van? Milyen piros. Ilyen piros ruhában van a gorilla. Ja. Nem, De- Milán nincs. Isten. Istenem, mi lenne úgy. Jó. Na nekem 8-0-1-5-2. Nem tudom ti, hogy álltam. 8-0. Ja, igen, ha valaki nem tudná, itt jelzi a HP-t, a kék, a piros a HP, kék a manna, és ott jelzi a szintet. De nekem folyamatosan jönnek ilyen A küldök. tapasztalatcsikot pedig alattuk. Ja, amúgy ti hol vagytok? Én ölök éppen egy 4-es szintű embert, Fölöttetek. aki helyette 30-as, bocs. És meg is ölt. Szépen bedarált. Hát miért nem segítetek ott, ölöljétek a mobokat? 30-asra mit csináljunk? Hát már fejlődnék, tudod. Ez nem, Jó. mondtam, hogy ne legyünk PvP-k, de neked muszáj volt. Hát igen, mert az jobb is. De Most vágod, hogy csak belém kötnek. És segítsünk. Hát senkivel nem mennek bele, csak belém, ez érdekes. Mert te közel vagy hozzájuk. Szerintem... Jaj, Istenem. Hol vagytok? Akkor megyek, segítek. Még kész vagy? Nem, de segítek. De nincs itt senki. Ja, ez a Milán. Jó, ott a Zsoltika. Itt sincs senki. Küldözek. Nem igaz. Nekem jön a 16-os. Meg a Jó, itt, ja látom, itt vagy Milán, akkor inkább innen húzok el. Jó. Hát, bebugoltam ide izéle. Igen, ennyit érünk. 16-os, a 4-es szintű ellen, hát igen.
Ennyit Még nem érnek. kéne itt lenni esetleg. Hát ja. Húzzon el innen. 5-15-20 vagy 5-15-7. Várjál, Milán vigyázz azért, mert azért. Én most megyek már csak vissza. Jó Istenem, help! Jó, mindegy, nem kell. 8/10, mondd már csak nekem. Nekem 8/10, 19/25 és 6/10. Nekem már csak valamilyen... Ezt a piros ruhás gorillát kell ölnöm. Meg még itt maradtok nekem segíteni, gondolom. Mert én később kezdtem. Jó, Hát akkor én készen vagyok. Én még kész. Nekem, én meg mindjárt, én is mindjárt kész vagyok. De azért öljetek mobokat, Noel, létszik. De jó, hogy nem kaptok semmit, hát olyan messze vagytok. De kapom, nem az, csak én később kezdtem. Ilyet meg már be is daráltuk. Hát akkor hogy elfogadtuk, hogy már megcsináltuk. Itt vagy mi. Kaptunk egy ilyen... Na nekem már csak 7/10 van, aztán kész vagyok. Jó van. Ó, és fejlődtünk is. Valami gorilla lepa, Most vettem nem tudom észre. micsoda. Új kombónk Nekem van. már csak 9/10 van. Az a gorilla elbetűs. Az a Louis Dance. Istenem, takarodjatok. Noel, ölj nekem piros gorillát, légy. Mit nem? Pirosat. Zsó lesz. Kösz. Hol Noel? Nem tudom, de nekem piros gorillát kéne ölnöm. Tessék, egyet öltem már. Na most nekem úgy Nem érdekeltek. Én keresek piros gorillát. Hogy ti itt vagytok? Ja, itt vagyunk, és Ilyet nincs. is kell még ölnöd, elszittem. Ott egy piros. Hol? találd be. Jó, Kösz. na, kész is. Itt is van, a Milán Még egy hozta. van. Felvelőd. Na, a Milán fejlődött is. Szerintem én is. Az ilyeneket jó elfogadni, hogyha Ja, én találunk is ilyet, fejlődtem. megnyomjuk az elbetűt és akkor így keres. És kapunk ezekből cuccokat. Na akkor menjünk oda a küldéhez, aztán ott találkozzunk. Jó. De még ne kezdjétek el, mint nem vagyunk ott mindenki. Ja, meg ugye repülősnél még az is baj, ugye, hogy attól függ mekkora vagy termetettől függően lassú, meg gyors is látsz igazából, de... Hát igazából ahhoz képest, hogy kicsi vagy, mindjárt beelőzlek, szóval ez se számít. De ez most nem repülős kérdése, és azért előztél, mert AFK-zok éppen. Mindjárt jövök. De ne menj el! Istenem. Na, a kérdőjeleket is így el lehet fogadni. Ne csinálj semmit, Noel, mert nincs itt a Milán. Hát oda azért jöhetne. Hoppa, kaptunk Háj. is valamit. Valamit. Megveszed? Itt van. Nem, szerintem nekem nem kell, de már itt vannak a izék, gorillák. Már jó Nálam lenne, ha meg is. tudnánk csinálni. Jó, nem érdekel, én engem nem érdekel a Milán. Majd segítünk neki a végén, azt csak. Jön, csinálom. Fedez, jó, kösz. Itt vagyok, nyugi. Adjál buffot, Noel. Igen. Mi a... Tűz Jó. szétütötte. Mi robbantott akkor? Hát te is repültél egyet? Hát... Csak egy kicsit. Várj, én ugrok már a másikhoz. Jó van. Ez te voltál, aki így rep? Ja, én ugrottam le a tetőről. Jó, Milán, gyere már, mennyit van? 1-1 vagy 0-0? Várjál, most tölt be. Most állítólag 2-1, nem? Nekem, Kettő. ja, nekem is. Jó van. Egy kell ilyen erős gorillát különböző. Ezek erősek neked? Akkor nem tudom, mi Na van. hát akkor- 5-2 nekem, nektek? 6-2. Nekem 6-3. Most mennyi van, Noel? 7-3, ugye? 7-4. 7-4. Nekem is. Jó, van zsír. Jó. Megcsinálom a izét. Jó. Na hát akkor készen vagyunk, nem? Ja, nem. 9-4. És most készen vagyunk. Nekem meg 9 Ja van, nem, csak a... még van, darálni kell egy gorillát. Ja. És nem értem el. Megvan, itt van, nyugi.
Ölöm. Öld be Milán. Jó. Nem ez az. Akkor az az, amit most ölünk. Kész. Kész. Ja, Na akkor jó. menjünk. Most majd ilyen embereket kell átváltoztatni, ugye Noah? Ja, visszaváltoztatni, meg gorillákká fognak változni. De akkor siessetek. Hallod, mindjárt megelőzlek szerintem. Itt menjünk föl. Várj Milán, mert már itt Mi is ez? vannak, gyere! Na hát basszus, én elkezdtem. Gyertek, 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 gyertek. Mindjárt ott vagyok én. Ja, én is. Jó, oké, Milán az basszus átváltoztat. Nekem 0 van. Nektek? 0. Akkor jó, most lesz egy. Nem. Ott van Noel. Jó, 1. jó, ja, egy. Keres embereket Milán. És így az elbetűt így meg kell nyomni, hogy megcsináljuk. De kijelző, hogy mikor kell megnyomni az elbetűt, szóval tök mindegy. Ez aztán küldi, bele se ütne. Na ez már legalább van értelme a küldetésnek. 5 a 10-ből, 6 a 10-ből, 7 a 10-ből, 8 a 10-ből. Gyorsan meg lesz. 9. 10. Meg vagyunk. Mehetünk. Most mehetünk vissza. Mi ez a Jedi hajba, vagy mi ez? Milyen Jevol, mi? Hát volt egy olyan nagyobb Jedi haj. Gentleman. Na itt van egy ilyen öltönyös fasz. Ja, az kell. Öltönyös, ja, ezeket a öltönyös cuckombókat kell megölni. És itt a gépet Milán, ami itt van, nézd, ilyeneket kell. Ölöm addig a többit. Te majd Jó. azt csináld. Elvitte az összes gorillát az a tag. 1 a 10-ből, ugye? Mhm. 2. Ja, Akkor 3. gyorsan meg lesz Milán, öljed őket, öld a mobokat Milán. Hát ja, hát azért Szerintem ezt így, majd, hogyha így lehet. 3 jó. Nincsen Mindenki most. Milán, itt azt 10-es jutsudat csináld már, vagy egy kombódat, vagy mi a szemet. Jutsu. Jó, hát na. Naruto. 5-ös vagyok már, tiszta jó. 5/10 ugye? Mhm. Nekem Na, akkor a gyomrom. Jutsu. Ennyi. Ó, nem, meghalok. jövök, Jó, Itt vagyok, csak nem Nyugi. vagyok annyira béna. Itt vagyok, nyugi. Jövök, itt vagyok. Jó, mindegy, segítek. meghallottam Nem szerintem. halsz meg, nyugi, itt vagyok, segítettem. Fölállítunk vissza. Igyál kólát. Á, nem. Vigyázz mögötted, fuss innen, bevédelek. Már mindjárt. Visszahúzom. Na hát akkor, ez a kóla pedig arra van, ami a poti. Hát, hogy felmegy tőle a humping. Jaj, de jó. Meg a csakránk. Vagyis itt a mannányma. Csakra! Jutsu! Ott van már. Naruto világában élek. 90 a 10-ből. Oké, most lesz meg a 10, és megvan. Jó van, Jó van, akkor én- mehetünk, ezt is elfogadjuk. Kaptam Ennyi új fegyvert. fegyver. Mindenki mutassa meg a kamerát, mindenki mutassa meg a Noelnek, hogy milyen fegyver van. Na hát Ja, akkor. kussátok meg. Jutsu, mondom. Vagy mi volt? Oh, mi ez? Hol vagytok? Itt Na vagyok. hát akkor nekem ilyen újjam lett. Igen, neked Milán. Mindjárt meglesem nekem milyen lett. Szerintem, gyertek ide, ahol én vagyok gyors, mert engem ölnek. Na hát akkor nézzük meg a Zsoltikának is. Hol vagy? Na, Itt nem vagy? is Ez. rossz. Itt van-e? Sárga lett. Pont a ruhám az illő színű. Mindig olyan lesz. Ja, tiszta Na, jól az lesz is ki. szép. Nézd Milán! Sima egyet. Király aranyszínű. Na, mehetünk szerintem akkor. Aztán cigányok meg kicseszik a kezemből. Na mindegy, menjünk. Itt föl kell futni a falon. Na, muszáj. Nem muszáj, csak úgy gyorsabb. Én akkor átugratom a másik házra. Ennyi. Én is. Mekkora épület te? Hát ide be kell jönni. Jaj! Mint már ott vagy Noel. Jaj, Mhm. nem is arra mentem, amerre de rossz. De hallod, várjatok már. Jó, én bementem. Jó van. Várjatok már, de Jövök azért én én is. bementem. Ennyi a leglátványosabb, amikor már tudok majd változni. De várom már.
Ja, és mivel akarsz? Az Gorillával 20-tól lehet, nem? Dehogy Dehogy is. is. 5-től. És mivel akarsz átváltozni? Hát még nem tudom. Majd a farkas embert. Az menő. Új. Itt is volna ezt. El kell menni, gyere. Majd én biztonság kedvéért viszek magammal egy ilyen cuccot. Dobálózni. Mindenki itt is úgyis gorillák vannak nincs. Figyelj, Noel, bám. Hát a Milánnak az a tüzes képesség. Csapjátok már szét ezeket a robbanós szarokat, igen vicces. Szélütön. Én meg mindent eldobálok, azt csak. Ó, Egy.